Válj tudatosan igazi nagypontyhorgásszá! Legyen neked is profi felszerelésed! Válaszd a Carpexpert Mega Rodpod szettet, hogy tiéd lehessen egy vezeték nélküli rádiós kapásjelzőt is tartalmazó csomag, amivel a pontyhorgászat egy újabb szintjére léphetsz. Hogy miért? Mert ez egy masszív, kellően stabil bottartó állvány, sok-sok beállítási lehetőséggel, és mindez kompromisszumok nélkül. A Rodpodot ebben a kis táskában szállíthatod magaddal bárhová, úgyhogy az alkatrészek mindegyikét biztonságosan rögzítheted, összeszerelése pedig már gyerekjáték. Ez egy stabil Rodpod, melyre 3 vagy akár 4 horgászbotot is felhelyezhetsz az elektromos kapásjelzőkkel együtt. Ráadásul most még bottartó villákat is adunk ajándékba, hogy ne érjen kellemetlen meglepetés. Ebben a komplett szettben egy professzionális rádiós kapásjelző csomag is található. Ezzel már biztosan nem maradsz le egyetlen jó kapásról sem. A kapásjelzők mindegyike különféle színnel és állítható hangerővel és hangtónussal is jelzik a kapást. A jelzők érzékenysége precízen állítható, így elkerülhetjük a szél által is gerjesztett felesleges és bosszantó csipogást. A központi vevőegység hatótávolsága több mint 200 méter, így azt akár a sátrunkhoz is magunkkal vihetjük, hiszen a kapásról azonnal jelzést kapunk. A vevőegységen található 4 különböző színű LED segítségével azt is tudni fogjuk, hogy éppen melyik boton volt a kapás. Ez segít majd beazonosítani, hogy a riasztás melyik jelzőtől érkezett. Ez egy professzionális szett valódi pontyhorgászoknak, melyhez most ráadásul még egy láncos swinger szett is jár, ami kellő feszességet ad a zsinórunknak ahhoz, hogy a jelző még az ejtős kapásokat is a lehető legpontosabban közvetítse. Ráadásul a kapásjelzőhöz csatlakoztatva a swingert jelzés közben még világít is. Mindezt egy olyan elegáns kofferben szállíthatjuk, ami igazán méltó egy ilyen profi felszereléshez. Legyen tiéd a Carpexpert Mega Rodpod Set 3 vagy akár 4 botos kivitelben. A strapabíró sokféle beállítást lehetővé tevő profi bottartó állvány, egy professzionális rádiós elektromos kapásjelző szett praktikus hordtáskában és egy világító láncos swinger szett egy elegáns kofferben. Hívd munkatársunkat most, hogy le ne maradj erről a nagyszerű lehetőségről!